az elégedetlen fazék. Elunta a fazék az örökös fortyogást a tüzön, elkezdett panaszkodni a bunkósbotnak. Én már nem maradok itt tovább. Hát nekem magamnak is nagy mehetnéken van, felelte a bunkósbot. Hát menjünk -e együtt, komám. nem bánom, társaságban úgyis kellemesebb az utazás. Egyiknek sem volt sok esze, a fazék, amint tudjátok, üres belől, a bot pedig szintén híres a butaságáról. Azért eleinte mégis jól ment a dolguk, mert mikor az úton egy bőszült bika megtámadta a fazekat, a bot a bikának ugrott, csihipúi, jól elpáholta. Még a bot a bikát ütötte, az alatt a fazék beugrott a folyóba. Úszá, úszá, kiáltotta. Majd én is utánad megyek. A bot is elunván a döngetést, a vízbe ugrott, s hányt onnan a megvadult szemű bikának, aki nem mertett utánuk, csak a parton bőgött, fenyegetődzőn. A falu végén csatangoló kutyák is úgy jártak, mint a bika. Mikor megtámadták a fazekat, az egyszerűen rákiáltott a botra. Üssed, komám, üssed, üssed! És a botkoma ezeket is a kegyetlenül. Amint hát, így mentek, jó egyetértésben faluról falura, egyszer találkozik velük a bányarém, és sohasem látva még olyan csodát, hogy a bot és fazék maguktól menjenek, halálra ijed a szegény bányarém. a jajasákom! Fut belőlük be lélegszakadva a szikla üregébe nagy szaladásában észre sem vette, hogy a zsákja kiukat, és fénylő aranyak potyognak belőle. De bezeg észrevette a fazék és a bot. Segjük fel, komám uram! Nem volt rest a bot, fölszette az aranyakat, és berakta a fazékba. Éppen tele lett velük a fazékkoma. Bezeg nem volt már többé üres fejű? Milyen szerencse, mondogatták egymás közt, és ezer tervet szőttek jövő kényelmes életükre nézve. A fazék így okoskodott magában szerzek valahol egy drótos aki halhatatlanná tesz, egészen drótba vonatom magamat, erősen, sűrűn, hogy szét ne eshessek, még ha valamelyik tagom összetörik is, aztán, ha már biztosítva lesz az örök élet, gondoskodom a jó életről. Megvesztegetek egy szakácsnét, aki mindig töltött káposztát tartogat majd bennem, mert a fazékoma élt, halt a töltött káposztáért. A bot elfolytott hiúsága is kirúgyezett, úr leszek ezen túl, ha megosztaszkodunk a komámmal, elmegyek a kovácshoz, és aranygombot csináltatok a fejemre. Hm, hm, de hát, ha az összes aranyak az enyémek volnának, akkor nem csak egy gomb telnék ki, hanem az egész fejem aranyból lehetne. Hm, ördög teremtette, az lenne valami? Én volnék az országban a legkülönbb bot. Lehet, hogy még a király is rám vetné a szemét, és megfogadna menten királyi pálcának. És miért nem lehetne az összes pénz az enyém? Hát nem én vagyok-e az erősebb? gonosz, gyilkos gondolatok forrongtak a fejében. És mikor este a fazék fáradtan álomra hajta a fejét, odasonpolygott Orvó hozzá, és egy halálos ütéssel fejbe kólintotta. Így lett a szerencséből halálos szerencsétlenség az elégedetlen fazékra. Széttől cserepei recsegve, csörögve kiabáltak. Gyilkos, gyilkos! De azt fölsevette a gonoszbot, hanem zacskóba rakván az aranyait, megy egyenest a kovácshoz. Hogy Isten, kovácsgazda, gazda! Mi jót hoztál, botacsém? Egy szacskó aranyat, kovács gazda. Hó vetted a való? Találtam az úton, felelte a bot jámbor képpel. Hát már most mit kezdesz, bot az a sok pénzzel? Hát csinálj nekem belőle, mester uram, díszfejet. A kovács összeolvasztotta az aranyakat, kikalapálta a fejet, és odaforrasztotta a bothoz. Na, most már szép vagy, elmehetsz házasodni. De az aranyfej gonosztett gyümölcse nem hozhatott jót a botra, csak rosszat. Amint egy erdőbe ért, ott megpillantotta egy híres zsivány, és így szólt a társához. Annak a botnak a feje aranyból van, ha jól ítélem meg. Nézd csak, pajtás, hogy fénylik. Szaladjunk utána, fogjuk meg, vegyük le a fejét. A bot kétségbe futott az üldöző jelöl. Liheg veért föl egy meredek hegyre, a zsiványok mindenütt a nyomában voltak. Lent a tátongó mélység, a vágvize locsogott, fecsegett. Nem volt más választása, mint beugrani. Bíztatta magát. Hiszen bot vagyok, fából vagyok, tudok úszni, átérek a túlsó partra. Beugrott tehát. Lics, locs, összecsaptak felette a hullámok, és soha többé nem bukkant fel a vízszínére. A súlyos aranyfej, gaz szerzeménye, Lenyomta testét a folyam fenekére.